Három nappal a kilakoltatási moratórium lejárta után utcára tették Bíró Icát. A devizahiteles énekesnő fitnessedző kilakoltatását körülbelül 50 civil aktivista és néhány ellenzéki politikus is próbálta megakadályozni sikertelenül. A végrehajtó munkáját a helyszínen több tucat készenléti rendőr biztosította, akik a tiltakozók egy részét erővel cipelték ki a házból. Az igazság itt van nálam. A kerítésre támaszkodva civil aktivisták gyűrűjében kéri az egykori Metal Lady a kivezényelt több tucat készenlétis rendőrt és a végrehajtót, hogy függesszék fel az eljárást, mert az szerinte jogtalan. A végrehajtók azonban bejutnának a házba, ám a civilek nem engednek, így végül a lakatos veszi kézbe a dolgokat. A rendőrök azonban inkább megkezdik a ház kiürítését, azokat, akik nem mennek ki maguktól, erővel cipelik ki az épületből, a nőkkel sem épp kesztyűs kézzel bánva. A végrehajtó szerint a tiltakozás csak balhé, az eljárás pedig teljes mértékben jogszerűen zajlott le. És amit egyetleg az adós minden alkalommal elfelejt mondani, Bíró Ilona nem az utcára kerül, két budai luxus ingatlana maradt, és jelentés összegben engedtek el neki a tartozásából. Ez hazugság. Bíró Ica szerint azonban a végrehajtások után nem maradt saját ingatlana, hitelszerződését pedig több ponton is hibásnak tartja. Az énekesnő 10 éve 70 millió forint kölcsönt vett fel, 30 milliót visszafizetett belőle, így maradt csak 180 millió forint a tartozása. Elfogadták, és ám hiába értesítette az ügyvédje a kilakoltatás közepén, hogy újra tárgyalhatja a bíróság az ügyet, ez a döntés a mostani eseményeket már nem befolyásolta. Nem igaz az, hogy itt az ember a fontos, itt csak a pénz a fontos, és kérem Orbán Viktort, hallja meg a hangomat! Merjen a szemembe nézni, hogy meg vannak mentve a devizások, hogy lennének megmentve? Minden kilakoltatást, végrehajtást fel kellene függeszteni. A helyszínen lévő egykori bíró szerint Magyarországnak is követnie kellene az Európai Unió bíróságának adósokat támogató döntését, ám ez valamiért nem történik meg. Sajnos van egy olyan bírói kör, amelyik nem tudom milyen érdekeket szolgálva, vagy egyszerűen csak a saját felső középosztálybeli léte alapján nem érti meg a becsapott egyszerűbb embereket, és sajnos az Európai Uniós fogyasztóvédelmi joggal szemben foglal állást rendszeresen. Bíró Icának a mai napon a 12. kerületi háza mellett a 2. kerületi lakását is kiürítették a végrehajtók, így az énekesnő saját bevallása szerint egyetlen nap alatt gyakorlatilag mindenét elvesztette.